nagyon kellemes élmény volt, mert itt ezek tudom, hogy nem régi tárgyak, ezek már újabban készültek, de azt a világot mutatják meg az egykor közmagyar hagyományból, ami szerethető és élhető. Ez esetenként változik, mert van, amit az ember most már nem húz fel, vannak olyan ruhák, amit csak megcsodálok, esetleg felteszem a falra, hogy ilyenben járt a nagymamám. De mindenképpen ez annak a műveltségnek a része, ami már a zsigerjeinkbe kéne hordozni. Már gyerekkorban ezt már ismerni kellene. Főleg a zenére gondolok, ez egy nyelv. Éppen a nyelv, mint a beszélt nyelv. És azt is, hogy ahogy tanítjuk a gyereknek, hát beszélünk vele. Körül kell venni a gyerekeinket ezzel a kultúrával. Ezek az ismeretek, ezek hozzásegítenek bennünket ahhoz, ami a legfontosabb, hogy megtanuljuk az érzelmeinket valamilyen módon artikulálni. Mert ha azt meg tudjuk csinálni, ki tudjuk fejezni a bennünk keletkező feszültségeket, akkor nem leszünk betegek. Ez egyszerűen egészségügyi kérdés. Ezt a régiek tudták.